Nem sikerült, hiába álmodtunk, nem teljesült. Bíztunk a végsőkig, most eljön már végre. Nem jött a siker, kudarc lett a vége. Mi az miért minket a siker a végén mindig elkerül? Hiába álmodunk, nem teljesül. Hiába minden, mit érte megteszünk, hogy legyen már egyszer a végén is sikerünk. Akár lelkünket is, ha kell, adnánk érte, mégis kudarc lenne a vége. Mi az, miért ez történik mindig, hogy minket a siker nem kísér végig? Bár volt többször úgy, hogy velünk a szerencse, mégis a végén kudarc lett belőle. Tán az ármány és hazugság mi körülvesz minket, mitől nem lehet nagyjá soha egy nemzet. Mi hiába küzdünk, hiába vágyunk, ha a szerencsével a végén nem jól állunk. Mi kell még ahhoz, mit kell még tennünk, hogy a szerencse csak egyszer kedvezzen nekünk? Talán a sorsunk az, hol rejlik az igazság, és lehet, hogy az a sok gazság és hazugság. Mert egy nemzet sikeres valóban úgy lehet, ha szívében soha sincs gyűlölet, csak őszinte szeretet. Ha egyszer majd eltűnik, mi körülvesz gazság és ármány, lassan netán lehet majd bízni, hogy bekopog a siker hazád ajtaján. Meddig kell várni rá, azt tudni nem lehet, hogy mikor lesz hazánk újra egy nemzet. Ha a hazugság, gyűlölet mi elválaszt minket, egyszer eltűnik talán, és béke meg nyugalom köszönt. Egyszer majd újra reánk, akkor majd bízhatunk benne, hogy valamikor netán a siker is bekopog hazád ajtaján.